Kordiális üdvözlet, jó régen találkoztunk, ősz lett itt időközben, és ebben a videóban a bracketingről fogunk beszélni. Hogy mi is ez a bracketing, igazából abszolút fogalmam sincs, hogy mi a magyar megfelelője a bracketingnek, de hogyha bracketingről beszélünk, akkor igazából egy sorozatról beszélünk, egy képsorozatot készítünk, hogy meglegyen a tökéletes expónk. Tehát most exposure bracketingről lesz szó. Ugyebár ezt lehet fókusszal is csinálni, egy ilyen sorozatot, de most az expóról lesz szó. Ugyebár azt fogjuk csinálni, hogy lövünk képeket, vagyis a fényképezőgépünk, most már szerintem ezt azért minden fényképezőgép tudja alapból, de egyébként teljesen manuálisan is meg lehet csinálni. De a legegyszerűbb megfogalmazása az, hogy olyan képeket lövünk, ahol az expónk eltér ugyanarról a témáról, ugyanarról a helyről, igazából annélkül, hogy mozgatnánk a kamerát, úgyhogy ha bracketingről van szó, akkor jó, hogyha van nálad egy állvány. Meg lehet oldani kézből is bizonyos szituációkban, de a legjobb, hogyha ezt állványról csinálod. Mielőtt belebújjunk a settingekbe, igazából nézzük át, beszéljük át, hogy mire is való a bracketing, mikor érdemes használni. Ugyebár akkor érdemes különböző expókat lőnöd ugyanarról a témáról, ami a bracketing, hogyha a dinamika tartományod az nagyon nagy egy képen igazából. Ugyebár ez akkor fog megtörténni, hogyha van a képednek egy nagyon világos része, meg van sötét része, vagy nagyon sötét részre, vagy igazából nagyon sötét rész és világos rész. Igazából az a legegyszerűbb mutatója ennek, hogyha ránézel a histogram módra, ugye milyen jó, hogyha ismered a histogramot, akkor hogyha a két végén ugyebár van adatod, tehát van adat az árnyékos részen, és van adat a világos részen, akkor lesz érdemes bracketinget használni, hogyha ez a sima, ugyebár normál export van, hogy van egy kis domb, egy kis hegy középen, akkor igazából valószínűleg nem szükséges bracketinget használnod a legtöbb szituációban. Szóval akkor használ csak a bracketinget, amikor kell, és ezt akkor kell, amikor a gépednek igazából kevés a dinamika tartománya, nem tudja meglőni úgy a fényképet, hogy megmaradjon az adat a világos részen is, meg a sötét részen is, ezért lősz több képet, aztán ezeket a képeket majd szerkesztés közben összerakod, egybegyúrod, és lesz egy nagy dinamika tartományú képed, amivel szerkesztés közben tök jól tudsz játszani. Kapjuk is elő a kamerát, igazából nagyjából minden márkánál ugyanígy lesznek ezek a settingek, de én most egy Sonyn fogom ezt bemutatni, megmutatni. Hogyha a bracketinget akarjátok beállítani, akkor azt a Drive módnál kell majd keresni, mivel ugyebár ez egy olyan mód, ami megváltoztatja azt, hogy hogyan fog lőni a fényképezőgépetek. Ugyebár itt lehet beállítani azt is, hogy egy képet lőjön, folyamatosan lőjön, milyen gyorsan lője a folyamatot, ugyebár ebbe a Drive módba lesz a bracketing is. Többfajta bracketing opció van a Sonynál, van egy bracketing C, és van egy bracketing S. Igazából én a C-t ajánlom, hogy használjátok. Az S az azt csinálja, hogy neked kell minden egyes alkalommal lenyomni az Expo gombot, hogy megtörténjen a fényképezés, az exponálás, tehát hogy lőj egy fényképet, magyarán mondva. A C-nél pedig az fog történni, hogy egyszer kell lenyomnod a gombot, és a géped meg fogja lőni azt a számú expót, amit beállítottál előre. Én igazából ezt szeretem, ilyenkor kevesebb a bemozdulásra a mód, főleg, hogyha valami lassú záridőt használsz a bracketing során. Itt érdemes is megemlíteni egy tippet, hogyha bementek a menübe, és a bracketing settinget kikeresitek a nagy menübe, akkor lesz egy olyan, hogy Self Timer During Bracketing. Hogyha ezt nem offra állítod, hanem 2, 5 vagy 10-re, akkor ugyebár az fog történni, hogy lenyomod az Expo gombot, a gép vár, hogy esetleges, még ha állványod is van, ahogy lenyomod az Expo gombot, ugyebár lehet egy kis rezgés, egy kis mozgás, ezeket a 2, 5 és 10 szekes várással ki tudod küszöbölni, úgyhogy szerintem állítsátok be 2-re vagy 5-re,
fényképtől függően, de én tudom ajánlani, hogy ezt használjátok. Főleg, hogyha mondom, lassú záridővel fotóztok. Hogyha visszatérünk ide a Drive módos settinghez, akkor a Bracketing C-nél is ugyebár van jó pár opció, ezeknek igazából az a lényege. Elsőre kicsit ijesztően néz ki, de marha egyszerű, meg tudod adni, hogy mekkora legyen a fényérték különbség a különböző képek között, és hány darab kép készüljön. Tehát, hogyha itt vagyunk például ez a 0,5 EV-n, ez azt jelenti, hogy fél fényértéknyi expo különbség lesz a különböző képek között, és ebből lehet csinálni ugyebár 3 expósat, 5 expósat, vagy 9 expósat. Én igazából szinte 100%-ba az egy fényértéket szoktam választani, tehát 1.0 EV és 3 vagy 5 expót szoktam, képet szoktam lőni, attól függően, hogy mennyire nagy a különbség a két kép fényei és árnyékjai között. Hogyha nem annyira durva, akkor 3 képből általában, ez szerintem a 90%-ot az átlagembernek le tudja fedni, ez a 3 expo egy fényértéknyi különbséggel, ez ad akkora tartományt kroppos a vázakon is, hogy ez általában elég, hogy meg tud szépen szerkeszteni a képet, de hogyha valami extrém fény szituáció van, nagyon világos valami, nagyon sötét valami, akkor érdemes felmenni 5-re, vagy akár 9-re is, még maradva a settingeknél, igazából lehet ezzel kellett volna kezdeni, de ugyebár fontos, hogy milyen módban vagyunk, milyen módon van a tárcsánk, ugyebár M-be érdemes talán ezt használni, hogyha M-en vagyunk és beállítjuk az expónkat, akkor alapesetben a shutter speedünk fog változni. Ugyebár, hogy meglője a különböző fényértékes képeket. Ez ugyebár azért fontos, mert hogyha esetleg S módban vagy, akkor a rekeszet fog változni, tehát nyílik és záró, hogy meglegyen a különböző expo a képeken. Itt ez szerintem nem annyira jó, mivel lehet, hogy nagyon nagyra vagy nagyon szűkre fogja nyitni a rekeszedet, ami okozhat később gondot a szerkesztés során. Úgyhogy érdemesebb szerintem vagy a shutter speeddel, vagy az ISO-val játszani. Ugyebár lehet olyan szituáció, hogy vizet akarsz belerakni a képedbe, és azt szeretnéd, hogy valami elmosódott legyen, ugyebár rácsapsz egy ND filtert a lencsédre, hogy tudj elég sötétet csinálni a lassú záridőhöz, viszont így például nem változhat a shutter speeded, nem akarod változtatni az rekeszedet, ilyenkor beállíthatod például manuál módban az Auto ISO-t. Auto ISO-n ugyebár az ISO fog változni, így biztonságban marad a rekeszed és a záridőd is, úgyhogy mehet a királyság. Egy dolgot kihagytam, a fehér egyensúlyt állítsátok be fix értékre, ne autón használjátok, mivel így előfordulhat, hogy a különböző képeiden változni fog a white balance, amivel igazából később csak problémád lesz. Úgyhogy ha bracketinget használtok, akkor használjatok fix white balance-et. Itt vagyok a várnál, igazából van egy kis probléma, hogy a drámai egem, az nem igazán érkezett meg, legalábbis a várföld pont teljesen tiszta, úgyhogy valószínűleg nem lesz szép fényfestésem itt a bracketing során, de igazából mivel itt most a vár az már nagyjából sötét, semmi fényt nem kap, ezért a bracketing settingek közül az 5-öset választottam, tehát 5 képet fog készíteni. Igazából most lehet, hogy egyáltalán nem látjátok, de az ég az ugyebár jó világos, a vár pedig sötét, úgyhogy ide valószínűleg fog kelleni az 5-ös bracketing. Egy pár képet már lőttem, úgyhogy több volt a felhő, most egyáltalán nincsen felhő,
valószínűleg nem lesz fényjáték, úgyhogy nem biztos, hogy sikerülni fog a fotó, de egyébként most, hogyha megnézitek a napállást, például a sunkalk.com-on, akkor most telibe a vár mögött megy le a nap, úgyhogy gondoljátok, akkor gyertek ki ide erre a spotra és próbálkozzatok egy szép színes naplementével, mivel most tök királyú lehet, csak kellnek hozzá felhők meg szép fényfestés, ami most nem lesz valószínűleg. Ettől függetlenül azért megvárom a fullos naplementét, hogy lemenjen nap, csodák bármikor történhetnek. Valószínűleg most nem lesz, de jó az idő, hallom a vizet, meg az autókat, de jó itt ülni most. Meg is érkeztünk a szerkesztéshez, most Lightroom-ba fogom megmutatni igazából, hogy hogyan is kell összerakni ezt a bracketinget. Most nem is a Lightroom Classicot használom, hanem a Lightroom Desktop appot. Igazából végül a 3 expós bracketingjeimet fogom használni, méghozzá 2-t fogok a szerkesztéshez használni, összerakni, mivel ugyebár hamarabb kimentem, és ott igaz, hogy a sárgás naplemente kezdődött akkor, de ott voltak még felhőim, úgyhogy lőttem felhős képeket is, meg lőttem olyan képeket is, amikor már elég sötét volt, és felkapcsolódtak a várnak a lámpái, és igazából ezt a 2-t fogom egybe gyúrni majd, de most részletesen, már amennyire részletesen ezt kell mutatni, megmutatom, hogy olyan tudsz bracketinget csinálni. Itt vannak ugyebár a beimportált képeink a Lightroom-ba, igazából külön kell őket összerakni, tehát az nem működik, hogy össze akarom rakni őket, és akkor mármint, hogy a 2 fajta képtípust és egybe merge-ölöm, hanem én külön fogom csinálni, nem ezt akartam. Igazából kiválasztjuk ugyebár azt a számú képet, nekem most 3, amelyiket egybe szeretnéd rakni, és igazából ilyenkor csinálunk egy HDR képet, tehát egy High Dynamic Range-es képet, ez ebbe a Lightroom-ba, ugyebár itt a Photo Merge, HDR Merge-nél lesz elérhető, ezt megtaláljátok, utána megcsinálja. Auto Aligned, azt érdemes bekapcsolni, én az Auto Settinget nem szoktam, mivel én szeretném megszerkeszteni a képet, de egyébként ugyebár ezt is tudod ugyanúgy húzogatni, meg beállítani a későbbiekben, és talán akár egy jobb kiinduló pontot is adhat. Most akár ezt itt bent is hagyom, és akkor nyomok neki egy merge-öt. Ki is köpte a kis képünket, a High Dynamic Range-es képünket, és akkor, ha itt vagyunk, akkor ugye bár látszik, hogy ő itt megpróbálta állítgatni, ezt továbbiakban is tudjátok ugyebár állítgatni, és így sokkal nagyobb mozgásteretek van, ugyebár a highlightokat, shadowkat és mindent igazából szerkeszteni, finom hangolni. A másik képnél ugyanez lesz a történet, igazából visszamegyek, csak most ugyebár őket szeretném kiválasztani, ki is választom, és megkeresem újra a Photo Merge-öt, a HDR Merge-öt, csinál egy kis preview-t nekünk, Auto Aligned, Auto Settinget, most is bent hagyom igazából, és utána mehet a Merge. És itt is van a másik képünk, ugyebár ezt is lehet, amennyire csak tudjuk, akarjuk húzogatni, ugyebár a 3 kép miatt sokkal nagyobb a mozgásterünk. Egyébként én most azt fogom megcsinálni, hogy erről a képről leginkább az égre fogok koncentrálni, meg lehet, hogy a vízre, viszont a másik HDR képemből, amit a bracketinggel csináltam, ott pedig a középső részt, a vár részt, a fő témát fogom beállítani. Aztán, hogyha ezeket megszerkesztettem, kiexportálom őket, vagyis átviszem Photoshopba, és ott ilyen maszkolással
majd szépen kimaszkolom ezt a várrészt, rárakom a másik képről a várat, valószínűleg kell egy kis zajcsökkentés, meg egyéb varázslatok, de ezt most nem fogom bemutatni, így tudtok a bracketinges képetekből Lightroom-ba HDR képet készíteni, High Dynamic Range-es képet. És itt látható is a végeredményem, egészen tetszik, ugyebár nem azok voltak a körülmények, amikre én számítottam a fotózás során, az időjárás az néha így keresztbe tesz, de ugyebár lehet csalni is a fotózás során, szóval ez lett a végső képem, remélem, hogy tetszik, hogyha tetszett ez a videó egyébként, akkor nyomj egy lájkot, iratkozz fel és nyomd meg a csengőt is, hogy értesülj a további videóimról. Köszönöm, hogy megnézted, áldás békesség, a viszontlátásra!